Hello! Folytatni fogjuk ma ezt a csodálatos játékot, ami a Low Budget Trippers szimulátor. A legutolsó, azaz az előző részből sajnos kimaradt a videó végéről egy kisebb-nagyobb rész, ugyanis problémák történtek a stream rögzítése közben, és elmászott a hang a képhez képest, úgyhogy ezt nem is töltöttem föl végül aztán sehova voltként. Nagyjából ez az első rész, ez bárkinél láthattátok, eddig az összes streamer elment a játékban, úgyhogy túl sok minden, ami kimaradt az én streamemből, túl meghatározó nem lesz, viszont én végig fogom majd játszani a játékot, és nagyon izgalmas részek vannak benne a későbbiekben. Úgyhogy pörgessük meg. Kell egy új munkát keresnünk most. Itten kezdünk. El kell vállalnunk egy új munkát. Ezt fogjuk elvállalni. Kell nekünk kábelt cserélnünk a mennyezetből. Lukakat vissza. Nyilván vésni, vagy valami ilyesmit kell hozzá majd csinálnunk. Bazd meg, ezt el kell tüntetnem innen. Oké. Lámpát szerelünk föl. Mindegy, megcsináljuk. Bármilyen munkánk van. Mi azt megcsináljuk. Ügyfél! Minden ilyen csöves lépcsőhez ugyanúgy néz ki. Vagy csak nekem. Beszélj, Véle. Ó, a picsába. Villanyszerelés. Hát a villanyszereléssel amúgy nekem is rossz előzetem van. Én sem vagyok benne egy vadmacska. That's exactly what I'm afraid of. Ki fogjuk cserélni a kiégett kábeleket. Hol vannak ezek a kiégett kábelek? Nyilvánvalóan a falakba. Onnan ki kell azokat majd bontani. What? Igen, szóval vezetékeket. Indukció, produkció, tradíció, korrupció. Vedd fel a kábeleket. Oké, nézzük meg. És tartsd őket a kezedben. Fogjuk. Aha. Egy kábelt fogok a kezemben. Úgy tűnik, hogy itt lesz egy éget, szakadt tök mindegy vezeték. Szerintem majd ezt kell nekünk kicserélnünk itt. És ahogy elmondta, nyilvánvalóan ahhoz, hogy itt tudjunk szerelni, áramtalanítanunk kell ezt a részt. Ahogy látom, ezt kell itt. Úgyhogy ezt a fuse-t biztosíték kikapcsolása. Így van. Oké. Vegye ki a biztosítékot. Ugye ez itt egy probléma. Mert túl korán intéztem. És azt nem értékel a játék, hogyha korán törődünk ilyenekkel. Szabaduljon meg. Hát X. Na, ennyi volt, azt hittem, hogy vésnünk kell ténylegesen, de szerint akkor vésőszerszámunk nem lesz. Oké, és most helyezze az új kábelt a régi helyére, hogy a lámpánál kezdődjön. Hát gondolom akkor valahogy, ahogy nyomva kell tartani. De meddig kell lehúzni? Most ez így. Aha. Tegyük vissza a biztosítékot. És tényleg működik. Gyorsabb volt, mint gondoltam. Oké. Kapcsold be a villanyt.
What's wrong? That's the thing. Nothing. Nincs túlfeszültség sem. works. Furcsa. No, Sarge, Magam sem nothing. csinálhattam volna jobban. Strange. Dicséretet kaptunk az öreg Could pocakos not have done úrtól. better it myself. But Az now ilyen it bajszom lesz gets egyszer. harder. Run new cable, then, to quote the poet, take this wall Oké, lamp húzunk and be egy hang új it up. kábelt. Klasszikus idézek, fogd meg a fali lámpát és akaszt fel. Let's Menni do fog. it. What about the fuses? Of course, congratulations. You Igen. passed the second test. Ez ugyanaz, nem? Miért ezt rosszul gondolom? Igen. De melyik a fürdő? Ez a fürdő, oké. Akkor ugyanaz a biztosíték, ami jelzés, ami nagyon kedves tőle. Take off that one by the door and connect Húzzon it egy to új the cable kábelt. end by the mirror. Mit kell csinálni? Valahol itt a lámpa. Szóval kell tennünk. Szóval valahogy szimmetrikusan ide középre. Oké. Ide fogunk egy ilyen bökőt. Ferenc. Gyönyörű. Oké. Aha, ezt viszont ki kell vennünk innen, mert nem ide szeretnék a... Oké, hanem oda. Great. Now just mount the wall Hoppá, lamp and oké, ővele connect fogjuk it to the kapcsolni, csak switch. ugye most még... You hang wall lamp same as cabinet. Use the drill. Oké. And Húzzon the egy LED új cables kábelt és szerelj fel a face in the lámpát. diagonal from the switch. Saves money. You won't see them later anyway. And what if someone tries to hang something later and drills into the cable? Then he calls you and you give him nice little Mikor fogod general már megtanulni? renovation. When will you finally learn? Now, the fuse. We see if it works. De ugye ennek... Nem így kellene működnie. Tehát... Tehát, hogy ha eljön onnan, és itt a kapcsoló, akkor a kapcsolón túl kellene lennie. A lámpának. And who needs permits? Everything És nem is elegant működik. works perfectly. Now, fill Ezt and paint pofáztam. over where you laid the cables, or just cover them with something. Your call. Jó napot kívánok I am off. minden kedves See you at the nézőnek next job. és nem nézőnek. Közben. Végeztünk. A kábel cseréje után tömítse be a mennyezeten lévő lyukakat. Kaptunk hozzá szerinted? Nem. Körülnézzünk ám ugye kis helységekbe. Hát ha valaki tartogat nekünk ilyen pénzecskéket, bizony. Finom pénz. Ó, burul. Oké. Fecskendő. Úrúja, azot tudok mit csinálni. Mitől burulnak fel amúgy a szekrények? Oké, na mindegy. Ez viszont berakjuk a 2-es helyre. Akkor meg azt is. Oké, én azt hittem, hogy itt lesznek finom dolgok, de ha vannak is, akkor nem nekünk. Elektronikus kis alkatrész, mindegy. Azt hiszem tégedni meg nem lehet, úgyhogy...
viszont itt majd valamiféle károkozás lesz, az biztos. T betű, és akkor most le kell dobni. Alright. De miért nem állsz meg, bazd? Oké. És akkor most a kábel cseréje után tömítse be a mennyezeten lévő lukakat. Akkor nem, hanem a 4-es kell nekünk. Több mint jó. Na bro. Mint egy mocskanyál volt volna. Ennyi volt. Oké, akkor őt újra elrakjuk. Fehér. Jaj. Biztos, hogy nincs ilyen színű festékünk. Hogy nézünk ki jelenleg? Mennyi pénzt von le nekünk a el nem szállított szemét? Jól van. Fehér. Akkor ezzel viszont azt hiszem, hogy el kell mennünk a boltba. Szia! A moderátorok dolgoznak a chaten. Mi kell? Puha fehér. Ő kell. Dankeschön. Mikor hova rakja? Raktáti csákomba. Jó, én azért amúgy csemperagasztót is viszek. Meg gipszet is kéne kevernem. Gipszessák. Amúgy az lenne a legjobb, hogyha lenne egy vízünk. Meg minden, és akkor nem így kéne mindent keverni. Szerintem amúgy megoldjuk. Ezt majd a jövőben. Bökjük. Ja, az hátizsákunkban van. Ami nem itt van. Hanem itt kicseréljük ide. És akkor a nullás gombon a nullás gombnak ére, de egyébként valamelyik betűn van. Nem számít nekünk. Östék. Kész. Rakhatjuk is el. És akkor már csak össze kéne szórnunk ezt itt. Oké. Ebbe ide beleszedjük a törött lámpák. Mert ezért itt súlyos pénzeket vol le nekünk a játék. Odani! Mert erre meg azt mondja, hogy az el nem szállított szemét. Gyere már be. Nem gyűsz? Nincsen semmi baj. Most akkor eltakarodtunk innen a kasába. Még több. Ó, Isten. Még több a kár. Mint eddig volt. Haladjunk kifelé innen. Haladunk.
Van azért ilyen kis töltés ideje ennek a játéknak egyébként. Annyi a hangokkal eljátszunk. Ja, mondjuk azok maximum vannak. Oké. Oké. Vedd erre levelet. No, no. Not Börtön. going there. They probably found out I have packed Erre this kíváncsi leszek. I'm Mit too csinálunk a young to börtönbe? rot in a- Once more. Are you a Urunk goldfish? halott. Memory? What a... Not that being dead is good. But hey, no more hang-up. What the fuck are you babbling about? Okay, forget it. No point getting fuel. I can already... Oké. El fogunk menni a bőribe. Rövidesen. Itt amúgy ezeket... Mindegy, még egy darabig magamnál tartom. De van egy olyan érzésem, hogy fel kell majd függesztenünk a... Locked. Is it Be van Sunday? zárva. No, Tuesday. Wait, does Kedden. that even matter? Kedden van Isn't bezárva. someone supposed to be on duty at a police station? In theory, yes. In Még itt reality, this is nézelődünk. Polish police we are talking about. Vladek is still chief, right? Valószínűleg épp a Then he's kocsiába probably szundikál snoozing in his a bar. vezérúrunk. Always hides there so nobody bothers him. Vagy uram. Hát nyilván egy... Hello? Sir? Halló Are you uram! asleep? What? No, not asleep. I'm doing, surveillance. Get lost. But I came to work. I've got ready. Oké. Ah, Hát it's ugye mi csak you. dolgozni jöttünk, Damage úgyhogy... said so. So, what are you waiting for? Small problem. Closed? What do you mean? See, yesterday, Hmm. me and the guys, well, we disposed. Funny story, really. Megsemmisítették a Some peasants bizonyítékokat, tried és to be van smuggle zárva 2 a liters rendőrség. of rectified spirit inside himself. Didn't survive. The things people come up with for a little Tiszta extra Seth próbált cash. átcsempészni a What testnyílásában, are we és talking ezt about? nem élte túl. The key to the station? Oh yes, the key's there. So Valahol van egy I kulcs, wish. All I remember hogy is be tudjunk that jutni. once you find it, you can go. Találjuk meg, mert akkor fogjuk tudni kezdeni találd meg a kulcsot. Nem tudom megfogni. De így meg tudom. Ezeket most csak egy hülyeségbe húzkodtam ki. Alsó polc? Alsó polcos. WC? Pénz. Pénz a WC-ben. Erre se lehet elmenni. Hát nem. De csomó minden nem tudok így megfogdosni. Találd meg a kulcsot. Kukába lesz. Nem lesz a kukába. Any idea Well- where that key might be, sir? Maybe. I can't find it anywhere. Alright, fine. Look under the beware of dog Általában a kutyás sign. tábla mögött. Normally it is not there. They probably put Az it meg up is on tényleg ott van. Megtaláltuk. Look at that dog. Úgyhogy kezdődjön a felújítás. Bad the pipes are crying. But staring Okay. will not fix it. What to do? There is a wire brush over there and some spray cans next to it. Well, give it a quick sanding to ease your conscience, and then splash on some paint. Oké, és nézzük meg. Kefe. Kefével mit kell? Távolítsa a rozsdát a börtön rácsokról. Hát ez. Minusz rozsda, elég lett volna csak beírni egy parancsot. Ja, hogy ez már megvan. Tígfa. Festék.
Festék szóróval. Gondolom nem festék szóróra gondoltak, hanem festékre. Oh, holy crap! Oh, something died. Vásárolja meg a Caught up and died again. Riggen emeletes ágyat és cserélje ki vele a régit. Tisztítsa le a falról a My graffitit. old lady woke me like this once. Get up! You've shit yourself. Pedig milyen szép ez a grafit. Technically she was Ennyi kellett. The stench nearly brought Okay. the ceiling panels down. Still, smelled like roses compared to this. And that was Hoppa. supposed to cheer me up. How? Nem tudom, hogy ezt így kell, hogy így összetaknyoljak mindent. De minden esetre kurva jól fog kinézni. Hát eddig nem adta meg. Sikerült. Ilyen finom lett. A történet. Mihez kell nekünk a... Oh, masking tape. Awesome. I can tape made off you the look at wall around the grating so I don't paint it by accident. Aren't you serious? Oh, Making more work for yourself with the ez itt a C peeling. cella. Műszaki helység. Ezt próbálom inkább megkeresni. Faszom, az a műszaki helység. Ez lesz itt az. És itt mit kell csinálni? Vegyél egy új biztosítékot, és cseréld ki a kiégett. Ez most ki van égve? Gondolom ki van égve. Ja, hogy itt. Oké. Oké, és oké. Akkor ide keresünk majd valamit. Csatlakoztass az új lámpát az áramellátáshoz. Ott van a lámpa. És ide kell föltenni. Aha. Értitek. Persze, hogy értitek. Itt egy kuka. Belebasszuk a kukába. Hát akkor nem. Erre kivisszük így. Oké. És kábeleznünk kell. Gondolom én, mert hogy itt az egyes. És innen hiányzik a... Aha, és tényleg. Igen, csak vicceltem amúgy. Ó. Aha, így. Mindjárt más. Ki kellett vennünk a rossz kábelt. Nagyon rendes gyerekek vagyunk. Akkor ezt igazából, de fel is tudjuk szerelni. Hogyan van? Belépés csatlakoztatásba. Jó, hogy volt neki furat? És megadta. Töltsük be a falon mennyezeti lévő kábelek után hagyott lyukat. Az meg a 4-es gombbal lesz. És a... így. Nagyon szép. Ezt nem adta meg. Ennyivel. Ennyi. Rakjuk is el. Nincs tovább taknyolás.
Az a helységkész is. Vegyél egy biztosítékot. Vesélj meg az ágyat. Hát akkor megyünk. Nem is erre van a kijárat. Alright. Megyünk, futunk, nyomjuk. Bolt. Ein Stück biztosíték. Und ein ágy. Az ágyat, azt gondolom innen fogjuk kiszedni. Miért keresünk? Itt van az eletes egy spring. Megvan. 500. Úristen, mennyibe kerül. Meg egy biztosítékot. Vízforraló. Ágy. Vagy ágy? Na, ajtó. Porszívó. Azt hiszem ezekből nekünk. Biztosíték. És ez így kell ide vinnem? Tényleg így kellett. Ez még mi van? Elektromos kábel. Oké, kapcsolót is tudnék venni. Miket lehet még itt venni? Kalapácsot nem lehet venni, mert az már van nálunk. Csavar finomságokat nem lehet venni. Vízmértéket se lehet venni. Lehet, hogy ezeket később feloldja majd. Vagy nem, mert itt a polcok üresek eleve. Szőnyeg. Ezeket feltölti majd? Ást, ceruza. Oké. Elvileg meg vagyunk, úgyhogy akkor viszontlátásra. Húzzunk vissza az ügyfélhez. Stulás. Kéne az ágy. Igaz, brother. És ide be kellett mennünk az egyes celába. Szét kell szerelnünk, mert ezt innen nem tudjuk gondolom kivinni. Exactly. Nagyon finom. Párat visszarakjuk az úrnak, nehogy nekem aztán hiány szenvedjen valamiből. Megtörtént. Itt lesz egy emeletes ágyunk, ez kurva jó. Ja, valamiért mindig elfelejtem, hogy ott a kijárat. És van egy biztosítékunk, itt van. A 9-es gombom. Biztosíték kiszerelése. Ezt meg be. Biztosíték beszerelése. Jelensd az ügyet a rendőrfőnöknek. Ide a kukába amúgy be kéne helyezni. Oké. Gondolom, hogy ezt itt lopom. Még nagyon jó lehet későbbre. Rendőrfőnök még szundi. Koszos tárgyak és örömre. Alright, I'm finished. Szopod. Haló. Jesus, it's you. Nem mozdulj. Well, of course I did. Well. Cars painted, lights fixed. And that's where you messed up. It was supposed to be shoddy, so the inmates wouldn't A want cél to az volt, come hogy back. sílány legyen fogvatartottak, ne akarjanak visszajönni. Hát olyan is lett Ah, well, egyébként. I'll square it with the warden somehow. What's done is done. Vezeték eltávolítása. Uram, a vezetékét el szeretném távolítani. Nem tudom, hogy ezzel végeztünk egyébként, vagy sem. Ezzel a küldetéssel ki fog derülni. Rövidesen. Szigorúan egy bajusz igazítás után.
Még egy. Ezek szerint még igazgatni kell. Aha. Sikerül is hazautaznunk, és szerez meg a trófeát. Milyen trófeát, bro? Valahol... Melyik az a helység? Itt a helység. 2 trófeánk van. Szerezd meg a trófeát. Mindegy, én nem úgy... Nem értem. Lehet, hogy oda kell mennünk. Azt amúgy be is akartam vinni. Oké. Lehet, hogy itt fogjuk tudni felderíteni. Raktári munka Németországban. Széntelep. New Wave zenekar. Felújítási törmelék ingyen vihető. Mellékállás. Őszintén. Nagyon boldog lennék, hogyha kiderülne. Milyen ügyfél? Na azért mondom. Akkor megyünk így az ügyfélhez. Itt meg lesz előbb vagy utóbb. Juss fel a 4. szintig. Tömje be a falakon lévő lukakat. De náluk itt vannak így. Ó, de jó. Ezt szeretem a legjobban, amikor csemperagasztó gipszkeverék. Hopp. Sőt már rakjuk is el. Silány minőség, ez az. Másik. Hoppá. A másik. Eltüntetjük a lukokat a falakon. Figyelnünk kell, hogy túl dolgozzuk magunkat, vagy túl teljesítsünk. Senki nem fogja kifizetni. A takarítást azt mindig megcsináljuk, mert azt viszont muszáj. Oké. És akkor most fest be. Mély tenger. Itt van a szerencsére a festék. Hogy azt már nem kell. Ezzel baszafodnunk. Ennyi. Akkor őt is elrakjuk szerintem, többet nem festünk. Helyezd be az új lapokat a hiányzó felületekre. Akkor őt viszont így... kiraktuk. Van egy kis probléma. Az, hogy őt... hogy kell kijönteni? Így. Oké. Használunk kell ugye a csemperagasztót. Nem túl sokat. Ezt is elrakjuk. Ez lehet, hogy túl híg lett, na mindegy. Helytelen arányok a keverékben. Igen. Jó. Ebből tanultunk. Ebből most tanultunk. Ennyi. Akkor ragaszgathatjuk a csempéket. Finom csemperagasztás. Föl kell állnom egyébként, igen.
Anyád. Bocsánat. Rakd már le. Nem tudom, hogy ezek ilyenkor eltörnek egyébként. Felvesz. Süre. Süre. Jó, baszodj meg akkor. Baszd meg. Jó, itt elvileg van kuka valahol, nem? Mindig szokott lenni kuka. Nincs csak kuka. Ott a kukázsák, mondjuk az nem rossz. Oké. Csendben tovább. 1. 2. 3. Master dolgozik. Gotter. De ide föl googolok ilyen trúszlávba. Aztán megpróbáljuk innen beigazgatni. Ez problémát jelent nekünk. Hát igen. Még a miatt se. Oh. Mindjárt más. Akkor kukászsákba igényesen összedjük a szemetet, amit utána kihajítunk az ablakon. Azt hiszem, hogy végeztünk. Nem, szállított szemét, koszos tárgyak és felületek. Milyen szemét? Van még esetleg? Valami, ami nincsen esetleg elszállítva, uram? Ja, igen. Koszos tárgyak és felületek. Gondolom most már sokkal jobb lesz, igaz? Hibátlan! Ki van maxolva? Oh my god! Nincs mese. Nincs vese. Megint egy bajos igazítást tolunk. Ó, ilyen gyorsan haladni. Lépve a ház. Szerezd meg a trófeát. Megszereztük elvileg a trófeát. Csak... Fourth place. Negyedik hely. Sounds impressive. I can almost Elég jó. smell the podium. Kilpasa must be shaking in his boots. I don't think so. Oké. But he Akkor ez hogy... should. Hol van ez a kis trófea? The police station Vagy lehet trófea, az csak ilyen... See that little eye Csak hit? így értendő? Lehet ám. Very useful things in there. But for the life of me, I can't remember the password. Szerintem a háznak a felújítását, azt egyébként így külön fogom csinálni. Tehát nem fogok most foglalkozni a házzal. 4 digits, 0 to 9. Kudowa, that's like a million combinations. Try 2249. Próbálom egyébként itt, hogy 2, 2, 4, 9.
Okay. Nem működik. Nope. How about 2137? Oké. It doesn't work either. Are you just guessing? Yes. Why? Because this way, we'll be here till tomorrow. We need to be smart about it. Oké, ezt akkor befejezzük. Keres nyomokat. Ah, Mielno. 1974. The city of lovers. Próbáljuk. Well, sort of. Is that you and my aunt? 1900. It is. 900. I was young Seven, and foolish négy. then. Mamma mia. Másival próbáltam beszélni, de Junk! I'm so disappointed. nem úgy jöttek ki a dolgok. Look at this. A level? Who used? Say, now I remember why. You know what? I think I'll take these. Oh, Okay. you're a fool. Which, as it happens, I even know. Menj ki a házból. Nem tudom egyébként, hogy még miért volt egyébként ennek a kinyitásnak. Most jövünk át a valahova. Úróiskolázni See jövünk. that? Read it. Zbitch. So what? Look how Zbitch. pleased with himself, the dumb. But who? Who? Janusz. Oh, Janus. Now that would be good. Instead of. How can you... Because I know exactly what he's. Szóval egy fasz. That's still. But you need proof. Oké. Biztos, hogy bizonyítékot kell keresnünk arra, hogy ez az úr festette ide a Zbitch feliratot. Vizsgálja meg a bűntény helyszínét. Gondolom hagyni fog interaktálni. Property of the Society of Construction Repair Experts and Workers. Lengyel Use mesterek only in népi emergencies. zónája This crap tulajdona. is expensive. Ha! Didn't I tell De you? kibaszott City Police idióta. Precinct Officer Adam Doopy. Do you, though? I'm the one asking questions here. What are you doing with those cans? But what? Don't play dumb. Punks like you put up a dirty word on a wall and think they're clever. Learn to spell first. It's bitch with an I. Oh, I'm getting the hell out of here. Sure. Fuck off, man. What did you just say? Defacing buildings with vulgarities? Not enough for you. Vandalisták. Wanna be charged for Vandalizmus insulting an követtünk el. Uh, Nyilván nem mi voltunk, That's de what I hogy thought. That'll be failure to 200 appeal will logykó. result Bazd in meg, further levonta a legal 200 logykót. consequences. Hát rosszkor voltunk rossz helyen. Beszélj a rendőrrel. Where are you, rendőr? Oh, the artist has arrived. Oh, Welcome. Let's put that mint creative hogyha anger to good use. munkára Hm? fogtak For your volna minket community azért, service, amiért you'll finish pingáltuk this az mural. épületeket, amit ugye Grab nem the tettünk. paint and get to work. And no funny business. Aha. I'm on it. Rögtön nekiállok. Na, akkor most fejezd be a falfestményt. This is not bad. Could actually be fun. Man, it would be hilarious if instead of a horse you drew a huge dick. I'm not talking to you. Egyébként nem tudom, hogy mit kell csinálni. Tehát, hogy And you owe me 200 zloty. tehát, hogy itt az épületet valahogy dohánybarna. Az jó lesz? Melyik? Lesz egy torony. Úgy döntöttem. Egy ocsmánytorony. But yet, Még itt is lesz valami. know you do have to paint this perfectly, right?
He's just beat cop, not some art curator. I would finish up already if I were you. Finom lesz eddig. Aranygolyós, fekete faszos. Elég vékonka itt ez a kis bréló. Arányaiban tökéletesen megfelel. Végezze el az utolsó simításokat és küldje el a munkát. I'm done, officer. I don't know. This looks Nem vagyok benne familiar biztos. somehow. Well, Ismerősnek it's more tűnik. of an abstract piece. Abstract, you say? Do I get something for the effort? After all, Well, sure. Would you rather take a baton to the ribs or be detained for 24? if you Are you sure? If you change your mind, Ingyen meló. Mindegy, a fasz jó lett. Szopja ki. Szopja ki. Nézze meg az új hirdetéseket. Biztos lesz nekünk nagyon finom dolog. Aha, itt van. Vagy is elvállaljuk, tök mindegy. Utazás a tűzoltóságról. Na, már megint bazd meg. Megint valami csodálatos művelet lesz szerintem. Tűzoltóság. There's a definite Oké, be vagyunk lépve. sewer aroma in the air here. hello? Pénzeket I'm putolossatok. here about the listing. Need some renovation? Azért jöttünk, hogy elvégezzük a munkát, amire megkértek come over minket. here, would you kindly? What is your name? Messiak Patala. Messiek. Maciek. Welcome. My apologies for meeting you like this. Ula. If you considered trying tripe soup at that new eatery, I would not recommend it. Anyway, let's Nem get... fogunk pacalozni, menjünk tovább. Oh, Jesus. What do you mean, putting out? We're the one... Though I did... And the station barbecue has gone missing. Önt céges grill, nem mindegy. So Ugye, nem about eltűnt, hanem that. kibasztuk, majd felgyújtották vele. Oh, no. Okay. Bástya. Bástya az marad. Messiek, pay attention. Okay. Time Na. for another lesson. Látod ezeket a deszkákat? Nevezzük őket I know, falburkolatoknak. but Panley... Tudom mi az a kibaszott falburkolat. Well, Then Mm. don't interrupt. Paneling is like rug on the wall. get More or less, yeah. right. Oké. Vedd fel a falburkolatokat. Nem fog ez leesni. Hát nem. Mindegyiket egyesével kell forgatnom. Jó, egy kis hézagot kell tenni közé, dilatációs hézag. Oké. Csavarozza a burkolólapot a falhoz. Még máshol is? Kell ilyet csinálnom? Vagy én vagyok a hülye? Vágási módba lépni. Miért mennék vágási módba? Oh. Én nem akarok vágni. Nem értem a küldetést. Szerintem legalább egyszer vágnunk kell amúgy.
valószínűleg akkor fogja nekünk ezt megengedni. Balra szerelhető szekrény. 9-es gomb. Jó, akkor elvágjuk. És akkor ezt meg így beforgatjuk. Mi? Gyere már onnan. Opa. És akkor ezt itt... hogy kell rögzíteni a falra? Na, csak meg lett. Oké, és akkor forgatás. Nem tudom, mit kell csinálni. Kurva jó. Csavarozza a falhoz. Csavarozás. De hülye vagyok. Nem kellett volna ennyit baszakodni vele. You popped your paneling, Ennyi? Jerry. Egyet? You are becoming a man as we speak. Now go to the Nem lehet csavarhozóval megszurkálni. Milyen börtön ez? Ja, ez nem is börtön. time. This And the switch? what Kapcsoló. for? On corridor, light can stay on all the Fősor time. lámpa maradt folyamatosan felkapcsolva. Okos. Van még kábelünk, ugye? Igen. Szerelje fel a lámpát a mennyezetre a konyha ajtó elé. Which is konyha ajtó? Tell me. Ez a konyha. Oké? Igen. Ez nagyon egyszerűen tűnik. Mindaddig, ameddig nem lesz nehéz. Oké, csatlakoztassa a lámpát az áramellátáshoz. A konnektorból húzunk áramot. Oh, the whim. Oh, valóban. Elmaradt. You're alive, Mr. Bíróska, ő lesz az. Ugh, De az meg ki volt húzva, nem? but I'm seeing double. Milyen profi lett? Őcsike. Ott a világítás. Csak mondom. Oké, szerelje fel a riasztólámpát. Most ez mi? Iroda, folyosó. Maradjunk a folyosónál, mert most ez így fölbasz. Vesse át a konyhával, szemközti falon a vízfoltokat, a vanília krém. Nem lehet ezt csak úgy letölteni, nem. A kábel nyílások kialakítása után javítása fel. Javítani kell a mennyezetet. Ragd el? 4-es gomb. Ragd le. Oké. Ezért is megvan. Fesse át a konyha. Javítsa meg a sütő mellett található ajtós szekrényt. A sütő mellett található, aha. Belépés a szerelési módba. Nagyon pro. Pak. Keep cop. Big book. Ajtó. Kész. Milyen szexuális lett te. Ezt nem akarom amúgy levenni szerintem.
A konyha meg is van. Öltöző. Nem kell. Iroda. Ez itt... De melyik az iroda? Ez az iroda? Ez az iroda. Az irodába... Szerelje össze a szekrényt. És mondja, hogy hova rakjad? Oké, az marad is így szerintem akkor, mert relatíve így azért van helyünk. Pénz nincs. Az meg ott lett volna a biztosíték. Jó, akkor mindegy. Pénz az sehol. Sehol pisz. Pedig az kellene legjobban. Szerelj fel a riasztólámpát, amely az ajtóhoz legközelebb polcos szekrény. Pész! Na, egy ilyet kell felszerelnünk. Szerelje fel a riasztólámpát. Az ablakos falra az íróasztal és a világtérkép fölé. Akkor oda. Azt hiszem, hogy közelebb kéne mennünk valahogy. 20 lábúságú volt az asztalra. Ez lesz az. Csap föl, bro. Alright, now check if it even All right, mondta ő. Hoppa. Ezt nem akartam. works. elbökni. This is no joke. Switch should okay. be around here somewhere. Megyünk a boltba. Veszünk föstéket. Meg valami polcot. Megnézzük, melyik festékkel? Vaníliakrém. Ez lesz a vaníliakrém. Oké. Meg vásárolja meg egy szerelje fel polcot a garázskapu bal oldalára. Polc. Ez lesz az. Reméljük, hogy csak egy darab kellett. Megyünk az ügyfélhez vissza. Gyere ki! Na. Melyik helyiségbe megy ez? Öltöző. Az öltöző van itt szembe. Oké. És akkor ezt szét ki kell összeszerelnünk. És a polcot a garázskapu bal oldalára. Még mindig fosik a bátyja. Szépen egymás mellé mennek a lukak. Úgy, ahogy. Mehet. Azok is eltaláltuk, hogy hova kellett. Akkor ezt be is súgjuk ezt a helységet. Ha csak fösteni kő. Berakjuk a 7-es gomb helyére.
És akkor föstészet világnapja. Figyeljétek ám, mennyire kell festeni. Ennél is jobban. Na azért, viszont látásra. Le kell adni a... Hol a telefon? Hol van a fali telefon? Szerintem amúgy végeztünk ezzel. De valahol föl kéne hívni az uracskát. Gondolom majd ezért is jól meg leszünk baszva. Szemét még nincs kidobva. Valaki van. Úgyha benyomom a tűzjelzőt, akkor valószínűleg ide jönnek. Ott egy telefon. De ez nem az. Minden helységet bezárunk, ahol nem lehet. Bácsival kell beszélni. Ellopott tárgyak, csavarok. Job's done. Me too, almost. Kukja. The final stretch. Thank Ő you is majdnem végzett közben. Goodbye. Goodbye neked is. Szulat? Főoldal. Mi a főoldal? Ez a házunk lesz? Main? Vagy valami? Bajusz igazítás. Bajusz. Nagyon szépen cserélnek a madarak. Nem. De. Nézd meg az új hirdetéseket. Ezek ilyen part-time jobok. De csináljuk a fő vonalon. Haladunk. Someone wants wallpaper. Oh, cool. No, Masiak, do not Ah, take that one. I am Kell very felraknunk a falra Why? tapétát. Menj az üzletbe. Menjünk a boltba. És megnézzük, hogy mit kell nézni. Ugrás. Leviszek oldalra. This Aha! is wallpaper section. Take Wallpaper full section. elements. It is latest fashion. Oh man, Azért vannak. that's tacky. Ilyet már láttunk I valahol. agree. Grab 3 Milyen rolls aranyos sárga before you kiskacsány. run out of this shit. Remélem ez is itt Oh, majd and így feloldódik. tiles, do not Nem forget. tudom, kell-e ajtót Dark cserélünk. granite. Client wants Itt to ablak grab nincsen, few csak ajtó. boxes. While we are Tudja, here, fasz. see if anything new is on shelves. Maybe bigger brush or something. So you're not flailing your arm all day. Anyagok beszerzése. Hát, virágos eleganciából 3-at. Show me which is virágos. Igen, ebből kell. Ja, egyesével ide kell futnom. Oly bár tűnik. Pedig én ezt annyira nem akartam. Oké. Kockák. Granite Lux. Az is amúgy itt lesz olyan? Vagy most én valamit csak szimplán elkerült a figyelmet? Igen, burkolatok. Dió, nyírfa. Vadkocka? Vadkocka? De amúgy kaják milyen kocka? Ja, hogy ez?
Pusztuló. Utazás az ügyfél lakásához. Ügyfél. Finom ügyfélkedések. Ilyenkor csomagtartóba is tesz valamit. Nem, ott még mindig az a szar van. Király. Menj oda. Ez az Alright, úrhoz. you asked for it. So now, cover the whole room. Nice and neat. Cover the whole room. But don't you dare wallpaper behind the wardrobe. Nobody will see it there anyway. Hetes gomb. De nehogy sem, nem merészelj. Jó. Ezt spórolunk akkor, hogy én ezt érzékelem. Ennyi? Ez tényleg ennyi? Akkor ez elrakás. A fanyilások betonozása. Nem vagyok benne biztos. Nappali. Na. Most ez hülye. Mindegy, nem nyílik ki. Oké, ezért nagy gondunk lesz. Fektesse a barna szemszőnyeget a nappaliban. De hol van a barna szemszőnyeg? Pénzecske. Távolítsa el a kádfeletti régi csempéket, és baszkodja le őket. Na, most ez kurva sok szemetet ide termelt nekünk. Oké. És helyezzen újakat, amelyek illeszkednek a többihez. Nekünk ugye nem azzal van a bajunk. Nekünk azzal van a bajunk, hogy kéne egy vödör. Azt a... Emléktárgy. Pénzeket, súlyos pénzeket mindig begyűjtjük. Ezt nem lehet elrakni. R táskába. Forgatás, alt, forgatás irányának megváltoztatása. Semmit nem lehet vele kezdeni. Oké, ezt azért kinyitjuk, hogyha valamit kikabaszkodni. Itt a szőnyeg, barna szem. Right. You can handle the Jó carpet. kéka. No hard. Szőnyeggel biztosan You boldogulsz. probably want to shift the furniture. No? Just lay it here. Tedd le Diane. ide átlósan. Hol a No szőnyeg? way. It'll all be crooked. Masiek. In this trade, carpets have exactly one purpose. Get it Okay. through your skull. Falak Wiping festése. dirty Falnyílások shoes. betonozása. Client has to De még mindig see that work nem was látok done vödröt. and it was messy. Szükségünk lenne egy kis vödörkére. On every carpet. More filthy, more better. And however you lay carpet, Hol van straight, vödör? crooked, it doesn't matter. Client will straighten it himself. Anélkül nagyon nehéz lesz megkeverni a dolgokat. Csak azért. Hogyha nem van vödör. Vödör. Tényleg csak elkerül a figyelmet.
Most csemperagasztunk amúgy, de még lehet, hogy van. Ja. Dob le. Az a kérdés, hogy kukászsákunk. Az kurván nincsen. Konyhába meg nem tudunk bemenni a kukászsákért. És nincsen máshol kuka. Így zártuk ki magunkat most ebből a helyiségből. El nem szállított szemét, de úgy a faszomba szállítsa, amikor nincsen kukászsákom. El kell mennünk kukászsákért. Igen. De valahol a hátizsákunkban ilyen. Itt van igen a 6 gombom. Egyébként nem rossz. Nézzük ezt. Múlt... Bőve. Ennyi volt? Ennyi volt. Nekem mennünk kukászsákért tényleg. Mert az tényleg nincsen, és a szemétért nagyon csúnyán meg leszünk adia-budiálva. Ezt fogunk csinálni, ezt elrakjuk. Őt is elrakjuk. Gyere, kicsapjuk a 4-est. Haló. Okosba betömögetjük a lukokat. Valahol is azt fogja mondani, hogy elég lesz. Ó. Hát ezzel elfogytunk. Elvileg még van egy ilyenünk. Ez mindig nem sikerült. Még mindig folytassam. Nagyon nem vagyok emiatt boldog. És még mindig. Bó. Nappali falnyílások betonozása. Én amúgy tényleg őszintén ebben reménykedem.
Csak ilyen jellegű gondok lesznek. Oké, nem? De nem adja meg erre. Nem adja meg erre. Lettem ezért. Elengedés. Ott meg nincs. Hopp. Aha, még ott lesz. Figyeld meg. Várható voltam, hogy. Oké. Falakfestése vanília krém színre. Vanília krémünk. Ez az? Nem. Vanília krém. Föstészet. De csak ennyire. Nem túltoljuk. Lehet, hogy túl kell tolnunk, mert nem adja meg megint. Oh no. Pedig szerintem ez lesz itt a dolognak a nyitja, hogy emögött is le kell festenünk. Na jó. Akaszt fel az egy ház. Falu növényt az ágy fölé. Ja, hogy ennek böknünk kell lukat, értem. Ennek böknünk kell lukat. Oké, és ehhez úgy emlékszem, hogy kellett becsavaroznunk vele finomságokat, hogy megálljon rajta a főstmény. Igen, és meg is adta. Ferdelett? Ferdelett. Virágos elegancia. Akasz az egyház. A növény. Az ágy fölé. Ez meg legyen ide mondjuk. Nekem ez itt teljesen hibás. Amúgy. Becsavarozzuk. Finomságok.
Ez egy nagyon izgalmas játék egyébként. Igen, és akkor viszont még ilyeneket raknunk kell, mert ez nem elégítette ki. Kielégítette. Oké, és akkor 122 szeretne nekünk. Aha. Akkor tényleg elmegyünk kukázsákért. Annyi pénzt nem engedhetünk meg magunknak. De kukázsákunk meg már jó régóta nincsen. Vett a zsákát. Ennyit megér. 20 darab zsák. Erről van szó. Viszlát! Mi bemegyünk ezekbe a szoci lakásokba. Jó, igazából ez kurvára semmi. Őt elrakjuk, őt megfogjuk, és kibasszuk. Van még szemét, ami nem tetszik neki? Hibátlanok vagyunk. Hibátlanság. Hibátlanság van, azt mondja. Bajuszigazítás kell elvileg. Arra jöttünk rá. Ivószünet. Nézd meg az új hirdetéseket. Haladunk. Oh, what do I spy with my little eye? Sloppy jobs I spot at a glance. That jughead must have done Nyomjuk. Colin from the trade? Oh, cousin of mine. Nyomjuk. Arra kell majd figyelnünk, hogy meg kell vennünk tényleg ezért a vödröt. Mert ezt a zsákos lófaszt zsákosan kellene kevernünk, és nem előre megvenni a csemperagasztót és a többi anyagot. Autószerelés. Ott a pénz. Runs in the family, I guess. Menjünk az ügyfélhez. Meg fogjuk nézni, hogy milyen finomságokat fognána is csinálni. Kis pószki. Szevasz, uram! We, Oh, hello. Most ér véget az epizód. That is crazy. you know him? Everyone. He is. Oké. Oh, that MacGyver, what a great. Yeah, I'm here about... Hirdetés miatt jöttünk. Something in the engine was creaking, rattling, going, blah, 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 blah. You know? Yeah. And so Ilyen they hangozhatod ki. recommended this mechanic out. Didn't say he was good. Told you. So I show up. Great, I think. And go. Not like cat. Fucks. Yeah, and so I go 300 back, and he tells me zlot. I owe him 300. The classic. All right. Jó, meg fogjuk nézni, mi a probléma. Alright, kid. Start with those dents. You've done this 100 times. Nothing left to explain. Done it? How? Where? Body tudom work rúgni is tetőre? like wall work, only on Nem. car, no? And when a wall is damaged, what do you do? All right. I got it. Oké. Gipszelje be az autó motorház tetejét. Úgy őt elrakom. Amit van már bontott eleve. Oké. It's not metal paint, but it'll do. It's not aluminum. Fejtsd le az autót. Just paint it.
Kurva jó lett. Megint beszélünk el az See, urunkkal. kid, looks, Urunk teremtőnk. it's all downhill from here. Just replace that window now. Simple thing. Just use the 3 W's. Ablakot fogunk cserélni. 3 W's? So just replace. Then it Oké. Tört be repett ablakot. That's it, kurva. That's it, kurva. Oké. Lépjen be szilikon felviteli módba. Akkor ezt addig visszarakjuk. Jó. Szétcsinálom már manuálisan. Elvileg elegendő szilikont kell felvinni, mert különben nem fog megállni. Az üvegben gondolom amúgy leesne. Ugyanúgy, mint a... Bazzeg, és jó lett. Fejbe kúrjuk az ügyfelet. Nem tudjuk, mindegy. What? What now? What is it? I'm done with Siess, the car. mindjárt kezdődik a meccs. Alright, actual. Yeah. I'm starting to think that country's good thing you did it proper. This is a flyer. Rendesen megcsináltuk, igazából ez volt az egyetlen kérdés. Ez egy reklám lesz valószínűleg itt. Alright, Messiak. Nothing Mert, more for us here. ugye, hogy van egy Nice ilyen and slow játék. back to the car. Azt nézem, hogy nem lehet-e lopni valamit. De úgy tűnik, hogy nem. Máshoz senki nem lehet bemenni, csak úgy. Ó, itt le is van lokkolva a térkép. Come on, Angelica. There's nobody here. Babe, how do you know? Csemperagasztó. What if someone's snooping around? Összerakom amúgy. You'd have to be a real pervert to stand outside someone's garage Jó, and nem spy nagyon on tudom mit csinálni. Folytatjuk az utunkat ilyen kis finomságosan. Finomságos útfolytatás. All right, jaj. Vedd el a levelet. Na, mi történt a levéllel megint? Renovation specialist required. Felültesi munkák számodra. Self, how can you? One of the The Ophalix guy? comes and lard and bro. Oké, itt most lesz valami nagyon finom munkánk, ahogy látom. Utazás az ügyfélhez. Nem, először boltba megyünk. Először a boltba megyünk, mert, mint mondottam, veszünk magunknak vödröt. Víz az amúgy egyáltalán nem fog kelleni. Oké. Azt nézem, hogy ez itt mi. Erre nincs már szükségünk, azokat el kell majd tennünk. A festékre se lesz. Helyette, amire mindig van homok. Arra se lesz amúgy. Erre mindig van, vödörre mindig van. Jó, valahogy így. Aztán a többit meg majd intézzük. Munkásságunk is van. Zsa ügyfél. Zsa ügyfél. Meg fogjuk tekintgetni. Hoppá, micsoda hely. Azt a kutya. Okay, gotta wrap up. He's here. Well, you finally made it. Okay, listen, let's skip the chit-chat. Just got word the shipment lands today and my car's in a sorry state. So go take care of that first. There's more work for you back at Jó. the house. Le Let's settle kell, up once it's le all kell done. rendeznünk az Do a autóját. good Elég job and I'll soros, make it worth your mondom. while, I promise you that. Okay, gotta go. I'll be inside if you need me. Meg kell So pucolnunk. much for that conversation. Kid, Oké. that is a real
Mindenhol nekiállunk mindig pénzt keresni. Man like that has no time to listen to whining nobodies like you. Ezt meg bevihetjük a tűzoltóságra. Tools right here. Roll up your sleeves and get moving. Try your best and Oké. what a beauty. Ez a legjobb része ennek az egésznek. Hosszuk a bástya autót. Viszont ebben nem tudunk kókányok lenni. Mert csak ezt húzhatjuk a útmosítónak. Ez... Lehetne egy autómotor szimulátor, én ezt így magában nagyon adnám. Bolond Mercedes. Nem. Jó kis öregecske. Nem tudom, mit akar szimbolizálni egyébként rajta ez a kis sérülés. We're not fixing this with filler. Ja, polírozás, oké. I saw one in the garage. Grab it. Not a single word to Mr. Salcedo. Az most úgy tűnik, hogy csak egy lépcsős polírozás lesz. Hopp, ott maradt egy kis kosz, mindegy. Polír kiviszi azt is. Nem viszi ki a polír. Vágott sótány, nem viszi ki a polír. Good. I think it looks good now. Of course you can't tell. Lép be az It looks ügyfél brand házába. new. What do you want? Cookies and kisses? Nézzük meg bent. Miket kellene csinálnunk. Wow, what a place. Pici. Feels weird acting like I'm in charge. Better find Salsa-san and let him know I'm here. Nincsen tükörképünk, azt most már tudjuk. Keresse meg az ügyfelet. You like that? I don't even want to know. Good call. Let's get to work. No need to get tense now. All right, we put the poor guy back Állítsa together. össze a szobrot. Arms, legs, head, Johnson. Make him look like normal man. Let's go. Most én hülye vagyok? Nem tudom, mit kell csinálni. Kajakra. Állítsa össze a szobrot. Ez van egy széf. Szépet majd így ki kell próbálnunk szerintem. Az autó. Aha. Az autó rendszáma lehet a... Basszus. Mi az autónak a rendszáma? 37 18 30. Baszarok, ha kinyitunk egy szépet. 37 18 30. Oké. Tizennyolc. A kutya. Hát a hús az nem könnyű. Jó. Oké.
Megkaptuk érte egyébként az achievementünket. Azt most csak így mondom. Állítsa össze a szobrot. Én nekem az a szobor összeállítás, ez nem annyira... Megy? Nem tudom felmenni felső szintre? Nem. Nem tudom, mit kell csinálni. Teszünk rá egy cselmát. Kipolírozzuk a bátyjának a szerszávát itt elől. Ha erre van lehetőség. No homo, persze, nem nézzünk a szemébe közbe. Itt nincs a lámpa. Én most a legőszintébben szeretném azt mondani, hogy fogalmam nincs, amit kéne. Jó, van itt amúgy szerintem gazdagság. Biztos vannak itt amúgy jó dolgok. Őket így el lehetne vinni. Ebből a házikóból. Virágot. Igen, szép berendezési tárgyakat amúgy simán elvinném szerintem. Száz. Ilyenekre meg annyira nincsen szükségünk. Erre nagyon rá kellene jönnünk, hogy hogyan tudnánk összeállítani ezt a szobrot. Kuka. Levél. Come here. You need to Aha. see something. A levél. Hát mi gondolom. Na, tehát így lett a szobor. Profi. Look here. While you were Szóval mindegy, busy hogy mit hol raktam. polishing, I was busy Teljesen hibátlan volt ez bulking. így is. Hoppá. Véletlen volt. Well, looks like Mr. Thaddeus snuck out of his cave. Fejlesz fel az uzatos ajtót. Igen, itt jártunk az előbb. Damn, it's locked. Never mind. Maybe if we find the code, we could take a look. Do as you like, but since you have Cheers, of work course. now, I'm out. Igen, No itt use most for me. amúgy Sure thing. menő lenne ezt megtalálni. De... De ehhez egy viszont 4 számjegyre van szükségünk majd. Valahonnan. Ezeket így becsapom, mert akkor idegesítő lesz, hogyha minden nyitva lesz. Kezdjünk a fürdőszobával. Szerintem vedd meg és helyezd el a smaragd márványt az ajtó mögötti falon. Oké, összeszereljük. És akkor... fürdőkád mellett a mennyezetre? Mondjuk ide? Hoppá. Ragasztás? Lyukak megjelölése. Befúrjuk. Oké, csatlakoztatjuk. Itt áramtalanítanunk kéne. A faszom áramtalanít. Jó, áramtalanítunk. Legyen úgy. Jó van. Bazen működik. Ezt tekintve... Igen. Ezt meg kell csinálnunk.
Itt a kis lukakat el kell tüntetnünk a mennyezetről. Csak nem túlságosan. Oké. Ide majd vásárolnunk kell. Folyosó. Tedd le onnan a nagyobb szőnyeget. Sivatagi vihar. Szőnyeget. Ezt nem tudjuk így... Oké. Megtörtént. Amúgy itt szemetet szednünk. Nem tudom erre, hogy egyébként így megkértek-e minket. Vagy sem. Oké. Legkisebb szőnyeget. Bejárati ajtó elé. Oké, vásárolunk a burkolatot. Innentől boltozunk? Én úgy látom, hogy innentől csak boltozás van. Hol vannak ezek a kis kocsik? Ez az, viszünk kocsit. Impregnált fenyőburkolat. El kell engedni a kocsit. Impregnált fenyő. Szóval itt bele kéne helyeznem valahogy. Na jó van. Jó, nem érdekel. Oké. Megvettük az impregnált fenyőburkolatot. Vásárolja meg és szerelje föl a sima Jane polcot. Hát már vettünk ma egyet. Az ő volt. Oké, vedd meg a festményt. Melyiket kell nekünk megvennünk? A Fantasylandet. Meg kell vennünk a Fantasylandet. És Amber Paisley háttérkép az meg a wallpaper lesz. Amber Paisley. Oké. Veszünk még egyet, mert jó, ha nem lesz elég. Oké. És elvileg nem maradt más nehézségünk, úgyhogy mehetünk a picsába. Kika. Ó, Kika. Bastya már itt van, már vár minket. Bastya. Oké. Oké és oké. Azt mondja, hogy a sima Jane polcot így összeszereljük itt a földön. Ezt nappaliba kell betennünk, de melyik a nappali? Ez a nappali. Oké. A kanapé fölé. Ez itt a kanapé. Igaz? Így van, és akkor itt jelölünk lukokat. Ez egy nagyon jó játék. Megadta, ez az impregnált fenyő. Az a 4-es gombok? Igen. És mit kell csinálni? Ide kell rakni? Szerelj fel a fődeket. Nem? Nappali. Folyosó vásárolj, impregnált fenyőfaborkolatot, akkor ide kell.
Azt a kutyafáját. Köszönöm szépen. Azt a kutyafáját. Nagyon szépen köszönöm az előfizetését. Ez kifejezetten kedves öntől. Hogy tudnám meghálálni? Ezt csak így ide basszuk. Jó, és akkor csavarhúzó. Mindegyiket be kell vajon csavarnom? Mert nem akarom amúgy különösebben. Na, meg is történt ez. Igazából össze van csapva. Vásárolj, vedd fel a Fantasyland. A Fantasylandet kell a nappaliba tennünk. Akkor ezt össze kell szerelnünk ide. Akkor reméljük azt, hogy... Mutasd meg, hova szeretnéd rakni? A festményt a kanapé fölé. De az meg legyen akkor itt. Igen, ugye... Hogy... Ez a legtöbbbből. Ó, valaki hozzáfért az új emojikhoz, ahogy látom. Az előfizetést követően. Köszönöm még egyszer. Szép, de tökéletes. Oké. A 8-as gombon van nekünk egy Ember Paisley. És ezzel mit kell csinálnunk? Szobasarkát kell vele beböknünk. Igényesen. Meg is történt. Oké. Vedd meg és helyezz el. Az ajtó mögötti falon. Ó. Akkor ezért elmegyünk még egy utolsó körre. Mert ez itt nekünk szükséges lesz. Ez jól néz ki egyébként. Ő lesz az. Egy elég vajon? Hát... Félünk. Megköszönöm, viszontlátás. Nem lesz elég helyünk amúgy. Lassan pakolnunk kell ki kell pakolnunk otthon. Meg még, ahogy látom. Igen. Ide kell nekünk csempe ragasztó is. Nem. Van itt nekünk használt csempe ragasztónk. Ezt elrakjuk. És ezt elhasználom, mert erre semmi szükség nem lesz. Belőle legyen szemét, az a lényeg. Jó, és akkor szépen el is kezdhetjük pakulni. Hoppa. Akkor nem. Az lehet, hogy le fog esni. Jó, és ilyenünk amúgy még itt van egy.
És ezt még vágnunk is kell. Vége, vagy lehet, hogy az lesz, hogy... Az le fog esni. Na. Akkor most és akkor szépen ezeket így ide tartjuk. Belépünk a vágási módba. Ja. Látom. És itt akkor még vagdosunk. Ez az. Sokkal jobb lesz valami félbe elvagdosni ezeket, nem? Hát... Nem biztos, hogy itt büszke lenne ránk valaki, aki ezt itt látná, hogy intézzük el a dolgokat. Nem lesz ez így jó. Itt fog nyomni egy... Lehet, hogy túl nagy lesz ide. És nem. Mindent felhasználunk. Kész. Viszontlátásra ügyfél. Ügyfél úr. Túl sok kábel részlet elhelyezve. Ezzel most ránézünk. Hogy mit jelent az, hogy túl sok kábel részlet. De nem hiszem. Na mindegy. Itt pedig ugye ő belőle maradt egy darab. Úgyhogy csak azért. Ja, hogy az elfogyott. All in all, Megcsináltuk. quite an unremarkable job, boys. Megcsináltuk, Quite megcsináltuk. a few defects. The fuck are you talking about, Kielbasa? Köszönöm a The figyelmet. only defects I see are in your brain. The kid did a great job. Erre a részre ez He most ennyi. deserves a reward. Where's the trophy? It's back at the screw Utazunk haza. office. Then you're gonna run over Amint töltőképernyő.